Üdvözlök mindenkit, itt Zeki, és ma a srácok ismételten Myth Wukongról fogunk beszélgetni, azaz ebben a videóban IGN-nek a csodálatos cikkét fogjuk megvitatni, ahol a Game Science stúdiót, ugye a Myth Wukongnak a fejlesztőjét megvádolták szexizmussal. De mielőtt hozzákezdenék, kérhetnék egy lájkot a videó alá, és egy kommentet, toljuk meg az algoritmus, srácok, és megköszönöm előre mindenkinek. A Myth Wukongot kínai fejlesztőcsapat készítette, a Game Science Studio, és a játék 20-án jelent meg, hatalmas sikert aratott, és 3 nap alatt több mint 10 millió példányt adtak el belőle, és Steamen is rekordokat döntött, hiszen több mint 2 millióan játszottak vele egyszerre egy időben. Hiába hatalmas siker a játék, és pozitív értékeléseket kap a játékosoktól, vannak a Game Journeys barátaim, akik így is próbálnak keresztbe tenni a fejlesztőknek és maga a játéknak is, és nagyon-nagyon fura cikkek születnek. Mint például ez a Esports Cikk, a Myth Wukong szégyentelen sokszínűségének hiánya a nem megfelelő típusú rajongókat vonzotta, ezt a cikket Tom Foley írta, és az oldalt ugye lefordítottam magyarra, hogy azok is megértjék, akik netán nem tudnak olyan jó angolul. Netán hébe-hóba lesznek fura mondatok, mert a fordítás nem tökéletes, de megoldjuk, srácok. És ugye itten Tomunk arra céloz, hogy a Myth Wukongba kevés a diverzitás. Ugye, itten van egy előző cikkre vezető utalás, amit előző videómban bővebben kifejtettem, ha netán érdekel, nézzétek meg, amit screenrentné írta egyik nőszemély a Myth Wukong reviewjába, negatívumnak konnak, hogy kevés a diverzitás a Myth Wukongba, és egy nagyon-nagyon hosszú jeppelése szólt arról, hogy Chapter 1-be és 2-be nem találkozott női karakterekkel, kivéve egye, akit nem is nevezhetné igazán nőnek, mert egy kődarab és hasonló. Erre ugye azt gondolhatjuk, hogy a nőszemélyünk, aki írta a review-t, az csak Chapter 1 és 2-vel játszott, azaz nem játszotta ki az egész játékot, hiszen ugye 20-án megjelent a játék, és kiderült, hogy sok női karakter van a játékban. És tudom, páran kommentbe írjátok, de azok sárkányok meg pókok. Testvér, egy majommal rohangálsz, aki bottal ver agyon démonokot, és egy kőből született. Ne kezdjétek! És a screenrentnél a Myth Wukongos review-t nem lehet komolyan venni, hiszen aki írta a cikket csak Chapter 1 és 2-vel játszott, pedig rengeteg időt kapnak, ugye a játék megjelenése előtt kapják a kódokat, a sajtói példányokat, hogy rendes proper véleményt tudjanak alkotni a játékról, és úgy megírni a cikküket. Így 3 pontot adott a anyánk a játéknak, hiszen Chapter 1-2-t lejátszotta, fődühödött, a kis vókagya nem bírta fődolgozni, hogy meg elején nem voltak női karakterek, és rábaszta a hátrányokna, a konokna, a negatívumna, hogy nincs elég inkluzivitás, és sokszínűség, ugye nem elég diverz ez a játék neki, ahol majommal ütő botta, és 5 órán keresztül jeppőgetett azon, hogy nincsenek nők, és szexisták a fejlesztők. Ezt az egész cikket nem lehet komolyan venni, és aki netán komolyan venni ezt a írását ennek a nőszemélynek, a unalmas. Térjünk vissza a Esportnak a cikkjére, amit Tomika írkát, és ugye a cikk arról szól, hogy a Myth Wukong a nagyon rossz embereket vonza be, és Tomika itten az egyik jeppölésénél egy Instagram posztot rakott be, ahol az ő véleménye szerint a kommentelők nagyon csúnyákat mondtak. És mutatom is nektek a Instagram posztot, Myth Wukong Break Single Player Steam Records, jelenleg meg az Elden Ringet is megdöntötte a Wukong, és hatalmas eladásokat generált és játékos bázis gyűjtött össze, PlayStation 5-ön is hatalmasat megy, Xboxon majd valamikor. De igen, PlayStation Store-ba is a első helyen áll legtöbb régióban, országban, és a játékosok is nagyon pozitívak a játékkal kapcsolatban. De ugye Tomikánknak a komment szekcióban itt a posztnál rengeteg komment nem tetszett, mint például az egyik, ugye a játék azért sikeres, mert nem meleg, vagy nem woke, ami Tomika szerint ugye 4000 lájkot kapott, de azóta ma a valószá még több mint 7000-et kapott, ha jól láttam. És a másik kommentelőnk, annyira büszke vagyok erre a játékra, mely nem támogatja a nemeket, vagy a szexuális irányultságot, ellentétben a többi játéka manapság. És igen,
Főleg ha nyugatról jönnek a játékok, akkor elsősorban ezeket nézik, és ezek miatt a játék neki megy a jéghegynek és elsüllyed hamarabb, mint a Titanic. És ez miatt a stúdiók is megszűnnek, és a munkások is elvesztik az állásukat. Hát, sad sztorik, de sajnos megtörténnek az ilyenek. És ugye TOMAHAWK folytatja, jön egy másik, augusztus 20-án, Ryan Kindle, egy youtuber, rakott ki egy videót, ami arról szól, The Vogue Game Journalist Triggered Over Myth Wukong. Igen, mert ugye itten Ryan arról beszél, hogy a game journalist barátjaink, mint például itten TOMAHAWK próbálta megdönteni a fejlesztőket és a játékot, és kritizálni azért, mert nincsenek benne nők, ezáltal ugye a következtetésük, hogy szexista a játék. És ugye Ryan erről csinált egy videót, és hogy a kommentek a videó alatt is eléggé nem tetszenek TOMAHAWK-nak, és ott is a kommentelők arról beszélgetnek, hogy végre örülnek annak, hogy nem egy Vogue bullshit játékot kaptak, hanem egy szórakoztató fan élményt. És ahogy megyünk tovább, itt láthassuk azt, hogy TOMAHAWK a Myth Wukongnak a reviewjáról beszél, hiszen úgy néz ki a Esporton ő készítette a review-t, és 10 pontból 8-at adott a játéknak. És ugye azért adnak a Game Journalist barátaink magas pontszámot a játéknak, mert nem szeretnék, ha cancelővel lennének. Hiszen a Screen Rantné, aki készítette azt a csodálatos botrányos cikket, ő neki a nevét el kellett távolítani biztonsági okok miatt, mert megindult a bullyingolása. Az a nőszemély, aki írta a IGN cikket arról, hogy a Myth Wukongnak a fejlesztői, a Game Science, nőgyűlölők és szexisták, ő eltűnt aznap, amikor megjelent a játék, eltűnt Twitterről, mert úgy beütött az a játék, mint atombomba, és mindenki pozitív véleménnyel volt a játékkal kapcsolatban, és úgy látta legjobbnak, hogy neki most el kell tűnnie egy kis időre, míg leülepszik az egész. És a Game Journalist barátainknak legjobban szívük mélyén az fáj, hogy a kínaiak, a fejlesztői a Myth Wukongnak nem fogadják el a nyugatnak a ideológiáját, a Vogue baromságait, a fasságaikat. És ez miatt támadják őket ilyen cikkekbe, mint például itt prezentálok nektek, vagy például a Screen Rant-es volt, IGN-es, vagy ehhez hasonló csodás cikkekben. Mert ugye a kínaiak azt mondták, hogy nem, köszönjük, mi a saját dolgunkat szeretnénk csinálni. És ugyanez volt a koreai fejlesztőkkel is, a Shift-appal, akik a Stellar Blade-et készítették, őket is rengeteg mindennel megvádoltak, főleg Eve karaktere körül minden elcsattant, erről ugye 2 videót is készítettem. És ahogy folytatjuk TOMAHAWK-nak a jeppelését, arról sír nekünk, hogy több mint 40 órát játszott a játékkal, és nem találkozott a 40 óra alatt női karakterre, kivéve egyel, aki egy mini főbossz, akit úgy hívnak, a kőanya. Értitek, arra próbál itten megint rávezetni az embereket, hogy nincsen női karaktere játékba, és ez nem jó így, nincsen diverzitás. És jó tudjuk, ma 20-án kijött a játék, ma mindenki jó tudja azt, hogy vannak női karakterek a játékban. Vannak. A kínai csajok annak a karaktereknek sminkelik magukat, és úgy cosplayölve játszanak a játékkal. Erről képek, videók is vannak. De akkor is a nyugati game journalist barátaink próbálják meggyőzni az átlag plebeket arról, hogy nincsen női karakter ebbe a kurva játékban, és nőgyűlölők a fejlesztők. És a cikknek a legkeményebb részére érkeztünk, ahol azt hittem, hogy elhányom magamot. Már nyugodtan állítsátok meg, vagy a linket berakom a leírásba, és ti is el tudjátok olvasni ezt a csodást, és hálni tudtok közbe. És ugye itten arról jeppőget TOMAHAWK, hogy ugye 2021-ben, 2021-es felmérésbe az emberek körülbelül 10%-a LGBTQ pluszként azonosította magát, azért megnézném, én is most helikopter vagyok, helikopterként azonosítottam magamat, Apache vagyok. És ugye, hogy a játékoknak is nyitniuk kell az emberek felé, sokszínűnek kell lenniük, elfogadónak kell lenniük, és bla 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 bla, és megint jön a nőgyűlölette a Game Science-től, meg a többi bullshit-től, ami igazából hazugság, és későbbiekben fogunk róla beszélni. És hogy
csak a férfiakot, ugye a straight white man, mi az, hetero férfiakot rakni csak a játékba bűn, és nem rossz dolog, meg anyám kínja, és ugye a vége a legjobb, ezt a át kell váltanom angolra, mert így a legjobb. And if reading this made you mad, I got one thing to say, cry more. Hallod? Szánalom az ember, hogy létezik, és ilyen cikkeket írkal, és ezt emberek elolvassák, és elég szomorú, hogy ezt emberek van, aki elhiszi. Többi game journalist kutya írkal. Ez végtelenül hányadék. Látni azt, hogy a játék az embereknek tetszik, nagyon bejön, nincs benne politika, csak puszta gameplay, story, egy kurva majomról, bazd meg. Egy majomról, démonokról, mitológiai lényekről, fantasy, minden faszomról, ami Kínára vonatkozik. De ez nem tetszik nekik, geci, ez nem tetszik nekik, és jönnek, bazd meg, és belerúgnak mindenkibe, akinek tetszik ez a játék, és a kurva anyjukat mindenkinek, aki támogatja ezeket a szexista fejlesztőköt és a kurva szexista játékukat. Most jövünk Tomikának a cikkjéné bizonyos pontokhoz, amik ugye a cikknek fölül vannak, de azokat direkt skippöltem, hogy ide végére rakjam őket, mert ez vezet minket majd IGN-hő. És ugye itten Tomika arról jeppel a cikkben, hogy ugye a Game Science, aki fejleszti a játékot, olyan kritériumokat tett, hogy a streamerek és a tartalomgyártók, videósok ne beszélgessenek politikáról, vagy pedig feminista propagandáról. És ez is kurvára probléma nekik, vágod? Hogy ne beszélgessenek politikáról egy játékban. Ez hú, geci. És az a durva, hogy mindenki megindult, mindenki. A Dota Sport, IGN, Kotaku, Gamer, mindenki ugyanabba az időbe, ugyanazt a posztot, ugyanazok a headline-okkal raktak ki, hogy a Wukong fejlesztői tiltják azt, hogy a streamerek beszéljenek, videógyártók beszéljenek politikáról és feminista propagandáról. Ez annyira fáj a kurva szívüknek, geci, ez egy játék. Azzal foglalkoz, hogy játszol a játéka, és örömöt érez közben, jó szórakozza. De meg ezt is el akarják venni az emberektől, geci, mert mindenbe bele akarják keverni a propagandájukat, és a kurva politikájukat. És most elérkeztünk a fekete levesről. Ugye az IGN-es cikkről fogunk beszélgetni, amit minden újság beszok posztolni, vagyis hozzá szok bindőni a cikkjükhöz, hogyha szexizmusról van szó, a Wukong játék fejlesztőjéről, ugye a Game Science-ről, mindig belinkelik ezt a cikket, és senki nem jár utána, csak belinkelik IGN-es cikket. Ugye ezt az IGN-es cikket Rebecca Valentine írta. Rebecca Valentine eltűnt Twitterről, most lapul mint szarafűbe, amikor megjelent a játék, mert hatalmasat durrant, ugye, ahogy mondtam, és most inkább elbújt, és felejtsék el őt az emberek, hogy megírta ezt a cikket. Na de, Rebecca itten olyan dolgokról ír, amik nem igazak, hiszen egy kínai videós lány csinált egy fölvilágosító videót a Game Science-ről, elmeséli a kultúráját a játékfejlesztőnek, hogy miért raktak ki bizonyos posztokat, hogy kommunikálnak, és az IGN mit fordított félre, hogy rossz fénybe tüntessék fel a játéknak a fejlesztőit. És a videós, akiről meséltem, Faithy-nek hívják, és ő teljes mértékben semlegesen áll itt a dolgokhoz. Ő azért jött, hogy tisztázom bizonyos dolgokat IGN állításaival kapcsolatban, hiszen IGN rengeteg olyan dolgot állított, ami nem igaz a fejlesztőkre nézve, és bizonyos dolgokba félrefordítás is történt, ami nagyon rossz színbe mutatta be a fejlesztőköt, és Faithy azt is mondja, hogy bizonyos dolgokkal ő se ért egyet, amit a fejlesztők kitettek, és nem szexistának meg nőgyűlölőnek nevezi őket, csak nem illett volna ezeket a dolgokat kitenni. Elsőnek beszélgessünk az állítólagos szexista és nőgyűlölő képekről, amiket kiraktak a fejlesztők.
Later, due to creative differences with Tencent, they left and founded their own game company, Game Science. Before working on Myth Wukong, they made 2 mobile games to survive, which I don't know much about, but during this period, they made some rather vulgar recruitment posters that reflected their usual style and received a lot of criticism. I'm sure you have encountered people like this, those who think dirty jokes or swearing are funny. Personally, I don't mind much. I think everyone occasionally swears to release stress, and I do too. But I would never bring such behavior to work or formal occasions, nor would I include it in videos. That's a sense of boundaries and a respect for others. Otherwise, like them now, while gaining high attention, their low-quality behavior also gets magnified, even causing people to accuse them of being sexist. This could affect the reputation of their work, which is a pity. Ugye ezt egy toborzó plakátnak használták még annó, és igazából itt látható az, hogy a fejlesztőknek edgy humoruk volt. Igazából nekik ez volt a szórakoztató és a poén, és így próbáltak jókedve új munkásokat szerezni a csapatukba. Meg ugye itten kritizálják a fejlesztőket, hogy próbáltak szexista képekkel, ugye az edgy humorukkal embereket toborozni a fejlesztő csapatukba, de ugye annó amerikai reklámok ugyanilyenek voltak, ugyanúgy szexszel próbáltak játékosokat vonzani a játékaikhoz. Az oké volt, nem? Vagy most ők se csinálják, akkor a kínaiak se csinálhatják ma? Vagy ez hogy működik ilyenkor, he? És ugye a fejlesztők 2020-ban raktak ki az első trailert, és hatalmasat robbant, és ott is a szándékuk az volt, hogy új tehetséget, új fejlesztőköt szerezzenek a projekthöz, és írtak is ki ehhez kapcsolódóan egy kis szöveget, és ezt tette a IGN teljes mértékben félrefordította, félreértelmezte, és szexistának nevezték a fejlesztőket ismételten. Then came to the Myth Wukong period. On August 20, 2020, to recruit talent, they released a game demonstration video that shocked the entire China game industry. This small team suddenly gained overwhelming attention, and the creator Feng Ji posted the famous Weibo that IGN criticized as sexist, particularly the first sentence, 想扩圈多招几个被舔到勃起不能 was translated by IGN as I wanted to expand my circle and hire more people. Get leaked until I can't get an erection. My English isn't very good, so I don't know how native English speakers perceive this. But in Chinese, what he actually meant was, I just wanted to recruit a few people, but received more prize than expected, which made me feel uneasy. However, I wanted to clarify that just because I understand what he was trying to say doesn't mean I approve of his way of saying it. Again, you can call him rude and crude, but there's no need to label him as sexist. És ugye azt is kritizálták, hogy a Game Science arról beszélget, hogy készítenek külön játékokat férfinak, ugye, hogy milyen férfiaknak külön játékot készíteni, és milyen külön a nőknek játékot készíteni. Ez nem újdonság, ez rengeteg éve így működik. Vannak játékok, amiket lányoknak fejlesztenek, nőknek fejlesztenek, vagy pedig férfiaknak, de majd Fefe elmondja a véleményét. Because the female gamer community wasn't very large at the time, both female developers and gamers were relatively few, with a male-to-female ratio of about 7:3. Even among the excellent games I mentioned earlier, there weren't many female players. I remember that female gamers only started to get attention around 2015, with Japanese games like Token Number and Ensemble Stars. This game featured beautiful and handsome male characters, combined with the popular Fujoshin culture, which is the hobby of imagining male characters in romantic relationships with each other, though the fans themselves are not necessarily lesbian or gay. Since then, domestic developers started to notice the consumption potential of female gamers.
And as more women entered the industry, developers began to intentionally or unintentionally include more elements that women liked, such as good-looking men or cute little girls. This led to some games having up to 16% female players. The funny thing is that some developers even use this statistic as a marketing tool to attract male players, like, come to our game to meet real girls. Imagine if World of Warcraft introduced a new race that looked like Legolas and wore thick clothes, attracting many female players, and the male-to-female ratio shifted from 7:3 to 5:5. Then Blizzard would run an ad saying, "We have the largest number of female players. Come and pick your real wife." It's unbelievable. I came to play the game, but I ended up being treated as a game asset. This happened to Chinese game industry and community. That article accused of saying we don't need female players was written in this context. The developers weren't saying they didn't need female players, but that they didn't need to do things to pander to women and then treat them as a resource to attract men who wanted to date. Of course, I'm not defending them. I don't think they're misogynistic. This article clearly reflects the male perspective creative environment I mentioned, where crudeness is seen as a humor and offensiveness is considered art. Although being interpreted as a self-mockery, although the intention was to express a desire not to cater to anyone, male or female or other groups, the way it was said made people uncomfortable, leading to a series of misunderstandings. Meg milyen fura, hogy nyugaton nincsen szexizmus, ugye? Ugye annó mutattam nekik, hogy Kotakuna szerették volna a Street Fighterből Tohónak a golyóit látni, vagy pedig furry pornót, vagy hasonló dolgokat, amire meg én se verném. Az nekik oké, az nem szexista. Vagy pedig a gamerné, akik Assassin's Creed Odyssey-be megnézték a pénisz méreteket, az is oké. Vagy a fehér férfiakot gyűlölő nőszemélyek, mint például Star Wars Outlaws-na, aki nyíltan fővállalja Twitteren, folyamatosan szidja a fehér férfiakot, a community manager, az oké. Vagy pedig a Space Marine-na, a férfi emberasszony, helikopter, transznemű, nem tudom mi a faszom, ő is szidja a fehér férfiakot, az is teljes mértékben oké. Ez itten a problémám, nyugaton minden oké. Hát srácok, ennyi lett volna már a videó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és hagyjatok egy kommentet, toljátok meg az algoritmus, srácok, és nagyon szépen megköszönöm, és találkozunk legközelebb, mindenkinek jó szöveget kívánok, és sziasztok! I might come back to life. The look in your eyes, start you sing Frankenstein. I'm sad in love, I'm cut up, but no blood, salted.